Hű, a 700-át neki. Legfeljebb még egyszer fogom én elmondani neki. Fantasztikus dolog politikát csinál. Ebben a kurva országban. Itt hazudtunk reggel, éjjel meg este. Egészen pontosan tudom, hogy ennyi tehetségünk van, gyerekek. Természetesen nincsen sok választás. Azért nincsen, mert elkurtuk. Nem kicsit, nagyon. Európában ilyen böszmeséget még ország nem csinált, mint mit csináltunk. Meg lehet magyarázni. Ha őszinte vagyok hozzátok, akkor azt tudom mondani, hogy idióták vagyunk. És közben egyébként nem csináltunk semmit 4 évig. De a szó legszorosabb értelmében. A világgazdaság pénzbősége, meg kibaszott trükkök százai, amiről nyilvánvalóan neked nem kell tudni. Segítette, hogy ezt túléljük. De nem azért kell politikusnak lenni, mert ebből a kurva jól meg lehet élni. Mert az egész sztorinak az egyenlege kevesebb, mint 700-800 milliárd forintot fogunk. Már kérem szépen, bassza meg. Kurva életbe. Mi lenne, hogyha nem az egymás közötti faszkodás miatt veszítenénk el a népszerűségünket, csak ebben a nyüves országban? Mi van MSZP, nem szavaznak rátok? Rábasztatok kecsegők, baszom a fajtátok. Szarok vagytok, Gyurcsány jön az élen, csak a gazdagok szavaznak rátok. Ti férgek, a képviselőjelölt Varga Péter úr, mikor meghallottam ezt, a szívembe szúrt. Ameddig ti voltatok az élen, adósságba vertétek az országot, te szégyen. Mit akartok, még a csúcson nem kerültök az emberek szemében? Jóról nem derültök a kifogásokat, az MSZP teszi, nem tudom, hogy ők magukat mire verik. Sikkoztatnak, lopnak, nyereséget várnak. Feri este megyek, szó édes a nyádnak. Ja, szó édes a nyádnak, te faszapó. Nem érdemeltek már több esélyt, az MSZP mától fog egy köpedék. Fidesz lealáz könnyedén, az Orbán vezetésével ez többet ér. Ja, nem érdemeltek már több esélyt, az MSZP mától fogva egy köpedék. A Fidesz lealáz könnyedén, az Orbán vezetésével ez többet ér. Mit akartok? Hazudni a népnek? Gyere ide felénk, itt a szádba belelépnek. Mi van, Mesterházi, te vagy a szarházi? Politikus nők nekem fogják a següket rázni. Nem kell magyarázni, nem kell a politika. Úgyis meg fogom veletek etetni a szarotokat. Figyeld a soraimat, egyből nagyot tanulodsz, ha nem tetszik ez. A Feri helyett faszopat. A YouTube-ról könnyen délek koptatsz, ha találkozunk egyszer egy gyöklősen megdoblak. Ez híváltozásra, remény mindenkinek. Vezetnéd az országot, de mondd meg, hogy minek. Mondd meg, hogy kinek akarsz politikát csinálni, az emberek utálnak, szarrá fognak pincálni. Emlékezz arra, mikor arcba köptek, mert az országot a trébe löktek. Nem érdemeltek már több esélyt, az MSZP mától fogva egy köpedék. Fidesz lealáz könnyedén, az Orbán vezetésével ez többet ér. Jó, nem érdemeltek már több esélyt, az MSZP mától fogva egy köpedék. A Fidesz lealáz könnyedén, az Orbán vezetésével ez többet ér. Hű, a 700-át neki.